Képzeljétek, gyerekek, mi történt? Egy nyuszikának a mezőn megfájdult a foga. Valószínűleg úgy esett meg ez a nagy baj, hogy kemény káposztatortára harapott. Panaszosan makogott a nyuszi, és nem tudta, mit évő legyen. A pofácskája hamarosan takadni kezdett. Legonyult a füle bánatában, és csak üldögélt a rét közepén. Ahogy ott üldögélt, arrafelé vágtatott egy kis csikó, és megszólította. Mi a baj, Nyulacska? Fáj a fogam, kis csikó! A rét élén láttam gyógyfüvecskét. Az jó orvosság lenne a fájós fogadra. Gyere velem, megmutatom, hol van. Elindultak hát ketten a rét szélére, a gyógyfüvecskékhez. De hát a gyógyfüvecskék nem sokat használtak. Így hát a Nyulacska tovább búslakodott. Egyszer csak arra futott egy kisegér. Meglátta a Nyulacskát, és beszélgetni kezdett vele. Mi bajod van, Nyulacska? Fáj a fogam, kisegér. Nem messze vannak gyönyörű vadvirágok, Nyulacska. Megmutatom neked, hol találod. Legezgesd azzal a daganatot, az biztosan segít. Szegény nyuszi hiába legyezgette a pofácskáját. Már ez sem segített rajta. Csak lekonyult füllel figyelgett tovább a réten. Arra sétált a barna medve és a kis bocs. Meglátták a nyuszit, és rácsodálkoztak. Brum, brum, szia, Nyulacska! Hát neked miért van ilyen rossz kedved? Képzeljétek el, nagyon fáj a fogam. Anyácska, hozzunk a Nyulacskának mézet, és biztosan segít neki, nem? Ó, te kis bocs, hát nem tudtad. A fájós fogra nem használ az édesség. Szegény Nyulacska. Próbáltad már gyógyfüvecskéket? Próbáltam, de nem segített. Hát a vadvirágokkal. Legyezgetted-e már? Legyezgettem, de már az sem segít. Akkor ki kell húzni, Nyulacska. Jaj, attól félek! Ezzel a Nyulacska sarkon fordult, és elfutott félelmében. Közben a rókavárban ravazni rókák szervezkedtek. Jaj, papa, mi olyan éhesek vagyunk. Jól van, gyerekek, képzeljétek, épp most láttam egy finom zsöte Nyulacskát a réten. Na, azt mondja, jó lesz nekünk vacsorára. Szeretnétek finom gyulpecsegét enni? Igen. Akkor nincs más dolgotok, mint itt várni a papát szépen csendben. Mondom csendben! Igen, papa. Csak siess nagyon, mert már nagyon éhesek vagyunk. Türelem. Mondom csendben! Majd mindjárt jövök. Ezzel a róka elindult, hogy megszerezze a vacsorát. Közben a Nyulacska pofájása csak nem múlt el. Ahogy sétálgatott, észrevette, hogy egy mókus magyarok ropogtat az erdőszéli fán. Elkezdett vele beszélgetni. Mama, de jó neked, mókuska. Mi
Mi bajod van, Gyulacska? Fáj a fogam, mókuska. Ki kell húzni, Gyulacska. Ki húzná ki, mókuska? Adj doktor Gyulacska. Nem fog fájni, mókuska. Csak egy kicsit. Jába volt a Niszi, de a foga már annyira fáj, hogy mégis elindult az erdőbe. Messziről hallatszott Harkály doktor kopácsolása. Amint közeledett hozzá, egyre jobban hiába szállt a bátorsága. Sárgarépás, jó napot, nyuszikova! Mi lett azt a szép nyuszikofádat, hogy ekkorára dobott? Most megyek hovat húzatni, de nagyon félek, mert Harkály doktornak éles a csőre. Mondom csendben. Nem kell ahhoz Harkály, édes és Gyulacska. Majd én rákötök egy végigtát a rossz fogadra, megrántom, és úgy kihúzom, hogy egy csöppet sem fog fájni. Valójában azt gondolta a ravasz róka, hogy a fogára kötött tindánál fogva szépen hazavezeti az ostoba Gyulacskát a lőkarikba várakozó fiainak. A nyuszi ezt nem tudta, ezért izgatottan mozgatta a bajuszát. Komolyan mondod, Róka bácsi? Úgy ám füleség. Sohasem fog többé fájni a figa. No gyere csak közel, ne félj masszol. Tarts ki szépen a számít. Vízes csúnya fog, de már hajta is a hulod. No gyere szépen velem a mellettezetbe. Vitte a róka megszeppent Gyulacskát. Már majdnem a rókajuknál voltak, be is húzhatta volna oda szépen. De akkor az egyik rókafi, a legéhesebbik kidugta a fejét, és elkiáltotta magát. Hozza baba a finom pecsenyét! Ettől a nyuszi úgy megijedt, hogy hátrarántotta a fejét, s nyomban kirepült a szájából a fájos fogacska. A róka meg hanyagú fencezett, és legurult a domboldalon vele a jéghidet. Felröppentek a madarak a fákról, összeszaladtak az állatok, és gesztelenül dobáltak egymásnak. Úgy örültek, hogy a ravasz kidórolják. A nyuszi pedig, ahogy a hátra rántotta a fejét, megszabadult a fájos fogától, majd vidáman utána belőle. Kibújtak már? Előbújtak-e már? Előbújtak-e már az állatok? Na hát, hívjuk elő őket. Ki
ki segít nekem előhívni az állatokat? Na, igen, már vannak ott nagyon bátor gyerekek. Hívogassuk elő. Mondjuk a kisegeret. Mondjuk neki azt, hogy kisegér, minden lyukba belefér, hiszen azért kisegér. Hangosabban, mert lehet, hogy nem hallja. Kisegér, minden lyukba belefér, hiszen azért kisegér. Előbb úgy. De ha még egyszer. Kisegér, minden lyukba belefér, hiszen azért kisegér. Akkor most a mókuskát egy dallal hívjuk elő. Mókus, mit csinálsz? Fenyődoboz gyűjtök, a magunkat megeszem, a dobozt meg elteszem, télen abban fűtök. Előjön? Nem? Akkor még egyszer. Mókus, mit csinálsz? Fenyődoboz gyűjtök, a magunkat megeszem, a dobozt meg elteszem, télen abban fűtök. Most a lovacskát hívjuk elő, jó? Gyipaci? Gyipaci, badipa, nem leszel van kártyisa, odaérünk délre, mint a pecsengére. Előbb úgy. Kicsit hangosabban, hát, hogyha nagyot hall az egyik fülére, jó? Gyipaci, badipa, nem leszel van kártyisa, odaérünk délre, mint a pecsengére. Aztán most a macikat is elő kéne hívni. Az az igazság, hogy mi is az igazi medvés macisének, ha nem a pici mackó. Aztán hallja már azt a sok zigziget. Nem
Aztán hol a nyulacska? Látjátok a nyulacskát? Sokkal vágod az asztalkat onnan. Hát akkor Nyuszi ül a fűben, jó? Csak előbb már is meg fog majd Sokat asztaltál be. Fogadtuk az abonőrünknek a végétől. Nyuszi ül a fűben, szépen szummiába, Nyuszi talán nektek van, hogy már nem is nyugodhat. Nyuszi hopp, már is nektek van. Egészen róka. Na most a rókakomát kéne előhívni, vajon? Az elvitte a róka, az kinek ismerős? Volt egy kicsi kakasom, Elvitte a róka, értém is a tavaszon, elvitte a róka, volt egy ludam jó tojó, elvitte a róka, Récén tóban tocsogó, elvitte a róka, gácsírom és gunárom, elvitte a róka, semmim sincsen tirrárom, vigyel a róka. vigyel a róka. Előbb? Mindenki tudja már, hogy elvitte a róka. Jó, hangosan. Volt egy kicsi kakasom, Elvitte a róka, értém is a tavaszon, elvitte a róka, volt egy ludam jó tojó, elvitte a róka, Récén tóban tocsogó, elvitte a róka, gácsírom és gunárom, elvitte a róka, semmim sincsen tirrárom, vigyel a róka. Na gyerekek, kinek volt csendben? Kinek most ott fogadva, kinek kell még kihúznom a fogacskáját? Mikor mosunk fogat? Nem valami összevető a válasz. Van még kötelem. Reggeli után mosunk fogat. 10 órai után mosunk fogat. Ebéd előtt mosunk fogat. És utána. És eszünk csokit. És eszünk fehér csokit. Hát látom, tudjátok, ti hátra nem jártok úgy, mint a Nyuszika. Ki akar úgy járni, mint a Nyuszika? Szerencsére. Úgy hallottam, hogy a Mici Mackót énekeltétek a legnagyobb kedvel, akkor legyen a Mici Mackó az, aminek a végén előjöhetnek ezek az állatok teljesen, és meghajolhatnak előttetek, megköszönve a figyelmeteket. Egy napon, mikor Mici Mackónak semmi dolgát nem akar, eszébe jutott, hogy nem valami nagyon
igen gyönyörű bábjátékot és